Ha már nyár, akkor Balaton, és ha már Balaton, akkor vitorlázás. Elkísértük kollégáinkat az 5. Balaton Regatta média nagy díjfutamára. A versenyre több mint 100 hajó nevezett, köztük a Fehérvár Média Centrumé is. Nézzük, kik képviseltek bennünket. Már az érkezéskor voltak bajok, persze, hogy eltévedtünk a kikötőben. Miután megtaláltuk egymást, gyors egyeztetést követően szedtük a sátorfánkat, elváltak útjaink a versenyzőinktől. A mezőny indulása előtt kihajóztunk, hogy csapatunk indulásának minden egyes mozdanatát követhessük. Mi előnyben voltunk a többiekkel szemben, motorikusan közlekedtünk a Balatonon, szél ugyanis, ami előfeltétele lenne a vitorlázásnak, nem volt. Én magam is megpróbáltam kormányozni a Bigyen levő vitorlásunkat, nem jártam sok sikerrel, maradok inkább eredeti szakmámnál. A lelkesedés nagy volt, ám egy idő után mi is meguntuk az egy helyben ringatózást a tavon. Pár perccel ezelőtt elkezdődött a 2011-es média regatta verseny. A hátam mögött lassan most már felbukkan a mi hajunk is, mert mint hogy a Fehérvár Média Centrum hajója is. Egyelőre nincs túl jó szél a versenyzéshez, de bízunk abban, hogyha később visszatérünk, akkor a mi csapatunk is már valahol az elsők között lesz. A part felé vettük az irányt, feladat nélkül sem úsztam meg, segítenem kellett a kikötéskor. Hát, ezt is kell még gyakorolnom. Nekem csak jó estét, a bonaszéra, nem köröm más szavakon, a kubakon. A strandon kicsik és nagyok, fiúk és lányok egyaránt élvezték a 35 fokos hőséget. Volt, aki családostól vonult ki a Balatonhoz, mert mint megtudtuk, ez a legjobb víz a világon. Miért szeretek ide jönni? Mert ide szeretünk a legjobban jönni, és jó a víz. Te miért szeretsz ide járni? Mert ez a legjobb víz a világon szerintem. Hogy vitorláztatok-e már valaha? Nem, még nem, de nem is akarom még kipróbálni. Én sem vitorláztam még. Nem gondolt, hogy kellene szólni a szülőknek és ide jelenne kipróbálni? Hát apukámnak van egy szörfje, de még nem próbáltam ki azt sem. Miért nem merted még? Hát mert még nem volt hozzá szél. Fiúk nélkül heverésző lányokra lettünk figyelmesek, gyorsan meg is kérdeztük őket az esti bulira, hogyan szoktak maguknak párt találni. Fiúkat nem nagyon látok itt a környéketeken, de azért gondolom ez estére meg fog változni. Mit terveztek? Hát reméljük, hogy megváltozik. Hát semmi, igazából megyünk Tayo Cruz koncertre, és hát buli hajnalig, aztán jövünk vissza. Milyen praktikák vannak egyébként? Hogyan lehet mondjuk egy nagyon rövid idő alatt valami jó kis pasit összeszedni? Áruljátok el nekünk, mi a ti trükkötök? Hát nem tudom, mi nem vagyunk ezek a tipikus nyomolós lányok, tehát inkább megvárjuk, amíg oda jönnek a fiúk. Nem szeretjük, hogyha nekünk kell kezdeményezni, úgyhogy mosolygás, egy kis flört, aztán reméljük a fiúk kezdeményeznek. És ha már a lányokat megkérdeztük, a fiúk álláspontját sem hagyhattuk ki. A férfiak nevében válaszolj, légy szíves, hogyan lehet benneteket, férfiakat a leggyorsabban felcsípni? Szerintem menjen be szörfözni a vízre, és hogyha elég jó trükköket mutat, akkor én is csatlakozom hozzá. Mióta szörfözöl? Jó kérdés. 7 éves korom óta körülbelül. És erre azért gondolom, hogy buknak a lányok. Hát igen. Itt majd elvileg szörfverseny is lesz, úgyhogy majd látjuk, hogy mennyien csatlakoznak nézőként a futamokhoz. Hazai celebekkel is összefutottunk Balatonaligán. Beszeda Gábor műsorvezetőként dolgozott az egyik kereskedelmi csatornánál. Televíziós karrierjét azonban az ezotériára cserélte. 5 év televíziózás után beláttam azt, hogy ez egyáltalán nem az én útam, ráadásul semmilyen lehetőséggel nem kecsegtet. Úgyhogy azt mondtam, hogy egyik pillanatról a másikra feladom, és minden energiámat arra fordítom, hogy valóban azt az utat járjam, ami én vagyok. Milyen pluszt kap ettől az egésztől? Hát ez a plusz, az gyakorlatilag a boldogság az életemben. Nem csak azt tekintve, hogy tudok segíteni embereknek, meg rá tudom vezetni őket olyan dolgokra, akár az óraelemzés, akár különböző tanácsadások vagy tanfolyamok előadások által, ami megold bizonyos problémákat emberekben, vagy segít a gyógyulási folyamatukban, hanem ez nekem is öröm belülről.
Én egész kicsi korom óta arra készültem, hogy én gyógyító leszek, én orvos leszek, csak aztán belenéztem a magyar egészségügybe, elmentem mentőápolónak, aztán dolgoztam a toxikológiai osztályon a Zaher professzor úrral, hát a doktor úrral, és hát azt mondtam, hogy ebből én nem kérek, nem azért nagyon rossz lenne az egészségügy, csak egész egyszerűen tüneti kezelést mutat. Viszont én megtapasztaltam azt, hogyha mögé látunk a dolgoknak, és nem csak tünetileg kezelünk dolgokat, akkor hihetetlen javulásokat lehet elérni, és sokkal előbb vagy eredményesebben, mint azt a hagyományos orvostudományt tenni. Miközben mi strandoltunk, csapatunk feladta a versenyt, szél hiányában nem jutottak egyről a kettőre, kedvüket azonban ez nem szegte. Kedves nézőink, remélem, hogy hasznos volt a mai összeállításunk itt a média regattáról, hiszen megtudhattuk, hogy hogyan vitorláznak a médiacentrumos kollégáink, mi kell ahhoz, hogy biztosan az esti tánchoz legyen partnerünk, illetve azt is megtudhattuk, hogy igenis sikeres televíziósból is lehet asztrológus, illetve auraelemző. Használják ki önök is a nyár hátralévő részét, jöjjenek le a Balatonra vagy a Velencei tóra, de mindenképpen próbálják ki a vitorlázást, hiszen egy felejthetetlen élményt nyújt.